Lassan is. Wow! Milyen következő szervezetben szeretnél nekem akkor kedveskedni ezen szép szeptemberi ilyen estén? Hát van, amivel szeret? Jó, akkor igen, a Stairway to Heaven szeretném. Egy nélkület lesappal, és az Iszlának királynak. Nem még elmondani. Ez lesz a következő. Mondta, hogy valahogy sikerülni fog. Vagy hát nem tudom, emlékeztek erre 2023-as kecskeméti koncertre. Jaj. Hát igen, azóta sok víz lefolyt a Dunán. Na jó. Figyelj, nyugodtan. Játszottad a Stairway to Heaven-t, úgyhogy szerintem jobban örülnek most itt a Peti és énnel. Barátok vagyunk, együtt élünk, együtt halunk. Peti és én két jó barát, rendeztünk sok játékcsatát. Peti és én, ha rosszakodunk, különös dolgokra foglalkozunk. Fegyverek, bombák, pucérnők, egyik sem közelítheti veled. Hozod és félek, ahol én válaszol. A megölem egyedül messzire szállszol. Barátok vagyunk, csak egy kicsit furcsa a kapcsolatunk. Peti és én, ha találkozunk, ilyen is napban rosszakodunk. Nem tudja pontosan, mit érzek, s bennem is támadnak kétségek. Én rám néztem, s ő rám nézett, alig van meg nem igézett. Belélegeztem, mint a levegőt, semmi sem közelítheti veled. Futok és félek, ahol én válaszol. A megölem egyedül messzire szállszol. Peti és én, barátok vagyunk, csak egy kicsit furcsa a kapcsolatunk. Futok és félek, ahogy épp állszol. A nélkülem egyedül messzire szállszol. Peti és én, barátok vagyunk,
csak egy kicsit furcsa a kapcsolatunk. A kapcsolatunk.